Először mondasz 200 000 forintot, és amit én is mondtam neked, hogy mondj 500-at. És érezd azt, hogy érsz ennyit, és közben folyamatosan te érj is ennyit, mert mindig tanulsz valamit, mindig hozzáteszel valamit, itt elbuknak, hogy kifelé próbálnak mutatni a világnak, és az egész erről szól, de hogyha ez ténylegesen a saját utad, a saját személyes fejlődésedről szól, akkor ezen keresztül a környezeted is el fog kezdeni tudni növekedni. És én abszolút azt érzem egyébként, hogy, mint az előbb is itt mondtál, ugye, hogy szétszórni a saját figyelmedet. Az ember, amikor még nem tudja tisztelni a saját idejét, a saját energiáját, mivel hogy nem is érzi magát annyira értékesnek azon keresztül, hogy egyrészt a piac ezt mondjuk anyagiakban hogy fejezi ki, másrészt azon keresztül, hogy már elértél bizonyos dolgokat. Szerintem ezen a folyamaton keresztül megtapasztalod most azt, hogy azt érzed, hogy egy kicsit értéktelenebb vagyok, mert ezer felé rohanok, mert senki nem ad annyi pénzt mondjuk az energiámért, de igazából ezen keresztül fogsz tapasztalni, amit te is mondtál, hogy ez lehet, hogy egy kudarcnak éled meg, de valójában ez egy lehetőség arra, hogy ránézz arra, hogy oké, itt még valami belőlem hiányzik, és utána a legközelebb, amikor valaki mondjuk, amit most egyébként csináltál több embernek is ugye weboldalakat, mint szolgáltatás, először mondasz 200 000 forintot, és amit én is mondtam neked, hogy mondj 500-at. És érezd azt, hogy érsz ennyit, és közben folyamatosan te érj is ennyit, mert mindig tanulsz valamit, mindig hozzáteszel valamit, mindig jobban tudod csinálni már azt a weboldalt, még egy funnelt kitalálsz, még kitalálod, hogy hogyan lehetne mondjuk a különböző gombokat átdizájnolni, és igazából a végén oda jutsz el, hogy egyrészt el is hiszed azt, hogy te érsz ennyit, másrészt valójában érni fogsz ennyit, mert már ennyivel többet tudsz.